Maga. Mi már láttuk még két nappal ezelőtt. Mi már engedjük direkt, hogy egyel tangérból. Nem engedi, hogy segítsél még. Engedtem? Nem is engedjük, hogy segítsél, hanem ő maga. Oké, de miért pont levest teszitek így? Ezt teszi. Mert ezt teszi. Szereti a Hát szereti a laskölevest. Mindenre kicsinálok ilyen laskavéleket. Az. Csak ezt akarom. Igen. Igen. Na. Én nem tudom, nem is tudom honnan látta egyáltalán. A műzlivel is ezt csinálja. Megteszed, hogy Tudom én, hogy még kell ilyen azért török között. úgy, na. Hát Már a 2 nappal ezért is pontosan így ettem meg a levelet. igen. Csak műzli is minden. De itt vagy, nézzétek meg, most kerül, de belé van kerül, az jó. De más vezet, amíg én etettem, nem évettem. Bibi, lennyire a kis kanal. Nem rávettem. El van véve és eszik. Milyen valami? Az a hátő, Bence, no, ez már egy kézcsapás megérdemel.